Sziasztok! Ma ezt a képünket fogjuk elkészíteni. Tehát nyitunk egy 900x600-as transzparenset, úgy kisebbre rakom. A színeink F8EB2D, okay. És a másik színünk B0BFB4. A gradientünk pedig 45-öt. Tehát kitöltöm a gradienttel az üres lapunkat. Effekt. Filter Unlimited. Itt megkeressük a Graphic Plus-t. Így. Cross Shadow. És az utolsó, az Intensity tesszük 50-re. Így. Apply. Na most a pittulla, ezt lehozom 300-ig, és az alsó részét pedig felviszem 350-ig. Így. Effect, exchange more. Na most effekt, distortion effect, wave, a következő beállításokkal 5, 100, és itt is lesz 5 és 100, így, és a repeat, és leokéztem. Effekt, Geometrische Effects, Kev, vertikál, mínusz 36, és itt is a repeat, oké. Okay. Effect, Distortion Effect, Warp, ennek a beállításai pedig 80, mínusz 4, 65, és 56. Oké. Okay. Na most ezt megduplázom. Image Mirror. Összevonom a kettőt, merge down. A pictullal lehozom egész a 300-ig, tehát a közepéig. Így. Megint megduplázom. Image Flip. És összevonom a kettőt. Merge down. Na most. Effect. Plugin Galaxy Instant Mirror. És itten a Crossing Top. Oké. Okay. Ezt megduplázom, duplicate, image recise, look aspectáció be van jelölve, recise a layer nincs, procentus 80. Oké. Okay. Na most itten a radírral kiradírozom ezeket a kicsi széleket, így. Mindenhol. Jó, hogy a másik alá fognak kerülni, de akkor is itten kint vannak. Így. És a copy egyet elhelyezem a raster egy elé. Merge down. Tehát összevonom a kettőt. Merge down. Effekt, 3D effekt, drop shadow, és 1, 100, és 1, a szín pedig fekete lesz. Oké. Okay. Na most
Liar, Mulaster Liar. Oké. Itt a felsőt átváltom feketére. Oké. És itt is fekete legyen. Most kitöltöm feketével ezt a liarunket. Effect. Andromeda Design. Na most itten tovább menjek, 2, 3, 4, 5, 6. És itten is keresek. Hát, lássuk ebből mi lesz. Reverse, Mezzo, Antilles 2, 1. Így nem a Bricks. Stars nem, Natur nem, Scales. Maradjunk ennél a Scalesnél. Megnyomom a Set Mezzot, a Patent, és ha rotáti 90-et teszünk, így fog kinézni. Scale 2, 3, 5, maradjunk a 6-nál. Tehát Scale 6, de visszamegyek ezt a setboxra, itt beállítom 100-ra, és a 100. És most a set mezzóra. És ha megnézzük, akkor kitölti az egészet. Tehát rotat 90 is megvan. És oké. Okay. Na most effect, transparency, eliminate black. És a feketén eltűnik. Maradunk ugyanezen a rásteren, Selectal, Selection Flat, Selection Deflat, és a szürkével kitöltjük, tehát az egérnek a jobb gombjával. Ma Layer, Nullaster Layer, oké, így, és az egérnek a jobb gombjával kitöltjük ezt a egészet, remélem ki is tötötte. Úgy, Selection, Nonne. Kitötötte. Na most a raster egyet innen ki is törölhetem, Delete. Ennek effekt, 3D effekt, adjuk a Drop Shadow-t. Ja, bocsánat, a raster 2-nek. Effekt, 3D effekt, Drop Shadow. Mert akkor így már jobban látjuk. És elhelyezzük alóra. Na most. Vesszük a Magic Wandot, és itt kielejelőjük ezt a kicsi része, üres részeket. Így először. És a közepit. És Selection, Modify, Expand. Ó, nem adunk 5-öt, adunk neki 3-at. Így jó lesz. Oké. Okay. Selection, Invert. Rámenjünk a Raster 2-re, és a Delete Task-tel kitöröljük. Selection, Nonne. Tehát csak a közepén és a szélein marad a rács. Na most, adhatunk a rácsnak még egy a drop shadow-t, de nem muszáj, hagyjuk így. Tehát merge, down. Összevonjuk a rétegeket. Effect, geometris effect, cirkel, és transzparens. Oké. Okay. Na most, effect, distortion effect, Polar Coordinates, Polar to Rectangular, és oké. Okay. A Pick Tool-lal egész 300-ig hozzuk, így, ezt megduplázzuk, Image, Flip.
Tehát nézzük meg, hogy itt érjenek össze. Ha nagyobb kell, mi 300, akkor mind a kettőnek kicsit tudunk igazítani. Így összevonom a rétegeket. Mergeda. Objects are link left. És itt is a piktullal elviszem egész 450-ig. Ezt megint megduplázom. Image mirror. És összevonom ezt a két réteget. Na most adunk neki ugyancsak sárgát. Ja, bocsánat, dropshadow. Dropshadow 1101. Oké. Na mostan. Effect. Plugin Galaxy Instant Mirror. És mostan Crossing Bottom. És oké. Effect. Distortion effect. Punch 50, és leakésztem. Ezt a közepet itt nekem nem tetszik, tehát ezt az erászítóllal szépen ki fogom törölni. Így. Na most. Layer, nyúlástól layer, oké. Itten visszaállítom a sárga színt. Mindjárt megnézzük, hogy felírtam közbe. De akinek más szín, az más ír fel. F8, E, B, E, B, bocsánat, 2D. Tehát visszaállítottam a sárga színt. És ezt visszaállítom a gradientet is, és ezt kitöltöm a gradienttel. Na most effekt, megint a Graphic Plus, Cross Shadow, és maradunk a megadott beállításoknál, Apply. Layer, Arrange, Send Bottom. Tehát alulra helyeztük el. Felmenjünk a Raster 2-re. Közepét kijelöljük a Magic Wand-dal. Itt nem jól töröltem ki. De meglátjuk, hát ha sikerül. Modify, X, Selekció, Modify, Expand. 3, tehát eltűnt onnan. Oké. És megkeressük a tájképünket. Így. Nagyon kicsi, de jó lesz. Edit copy. Layer. Nyúlástól layer. Paste into selection. Adjust sharpness. Sharpen more. Selection. None. Layer. Arrange, move done. Tehát alulra helyeztük. Most rámenjünk a raster 1-re. És effect, textúra effect, fine léder. Itten van egy olyan színünk, hogy valami szürkés, DC, DC, DC. Ezt úgy is hagyom. És a beállítások pedig 30, 42, 50, 44, oké. Okay. Adjust, sharpness, sharpen more. Na. Hát. Inkább adjunk csak sharpét, tehát visszamegyek. Adjust, sharpness, sharpen. Mert itt nagyon látszódott. Most van ez a csajunk, Tósának a
Edith Kopi, Felmenkarástra 2-re, Paste az a New Liar. A Picturlal pedig kicsinyitek rajta, mert nagyon nagy. Tehát így. Most megnézzük, hogy még kell rajta kicsinyíteni. Hát még kicsit, igen. Így, és alulról is. Úgy. S jobb felére helyeztem el. Effekt, 3D effekt. Drop Shadow. Most itt átváltoztatom 5-re. 5. 5, 50 és 5. Oké. Okay. Effekt, 3D effekt. Drop Shadow. Minusz 5 és minusz 5. Oké. Okay. Na most a Raster 2-nek is adok még egy kicsi Drop Shadow-t. Hát, veszük úgy 5, mínusz 5, 50 és 5. Oké. Okay. Na most. Remeljünk a Raster 1-re, és kimásoljuk Copy. Összevonjuk a rétegeket, merge visible, image, add border, veszem ilyen sárgát mondjuk, D1C07F, 2 pixeles, oké, image, add border, innen veszem ezt a szürkét, és 30 pixeles, oké, kisebbre teszem picit, kijelölöm a Magic Wand-dal, és Paste into Selection. Na most Effect, Filter Unlimited, Graphic plusz Cross Shadow, de itt most 80-ra teszem az Intensity-t, Apply. Úgy. Selection invert, effect, 3D effect, drop shadow, de választom innen a sárga szint, minusz 5, minusz 5, 55, effect, 3D effect, drop shadow, 5, 5, 55, oké. Okay. Selection nonne, image, add border, megint 2 pixeles, és ó, veszem minden a sárgát, oké, okay. Kész a képünk, jó szórakozást kívánok hozzá, sziasztok!